Elindul újra a mese. Fényt porzik gyémánt szekere, minden csillag egy kereke. Ezer egy angyal száll vele. Jön emberek, jön, jön az égből Isten szekerén a mese. Karácsony készül emberek, szépek és tiszták legyetek. Súroljátok föl lelketek, csillogtassátok kedvetek, legyetek újra gyermekek, hogy emberek lehessetek. Vigyázzatok! Ez a mese már nem is egészen mese. Belőle az Isten szeme tekint a földre lefele. Vigyázzatok hát, emberek! Titeket keres a szeme. Olyan jó néha angyalt lesni, s angyalt lesve a csillagok közt Isten szekerét megkeresni. Ünneplőben elébe menni, s mesék tavában megferedni, s mesék tavában mélyen, mélyen ezt a világot elfeledni. Mert rút a világ, fekete, vak gyűlölettől fekete, vak, mint az emberek szeme, az égig sem látnak vele. Pedig az égből lefelé borzik már Isten szekere, minden csillag egy kereke, ezer egy angyal száll vele, az Isten maga száll vele, s csillagtükröt nyújt felénk, mesetükröt a keze. Szent tükrébe, végre egyszer pillancsatok tiszta szemmel, Isten szemmel. Milyen szép is minden ember szépségtenger, s mint a tenger csillagszemmel, telve vagytok szeretettel. Tagadjátok, restellitek, elfordulnak fejeitek, megvakultak szemeitek, szépségteket, jóságtokat nem érzitek, nem hiszitek. Csillaggyertyák fénye mellett Isten elé nem viszitek. Akkor bizony rútak vagytok, szegények és vakok vagytok, ha szépek lenni nem akartok. De még így is, szegényen is, rútan, vakon, mégis Isten gyermekei vagytok. Rátok süti fényes szemét, elindítja fényszekerét, jó emberek játékszerét. Milyen kár, hogy áldó kezét nem érzitek, nem érzitek, s nem hiszitek már a mesét. A rútvilágnak gondja van, minden embernek gondja van, a sok angyalnak mind gondja van, s az Istennek is gondja van, mert mindenkire gondja van. S így múlik el a szép s a jó az ember mellől nyomtalan. Fehér szakállas mennyek bóbiskolnak a törten megkönyüklő tornyokon. Villámra hull virágzon, és elolvad a súlyos égből egy könnyű szirom. Elhangzott lépteket őriz a mellem, szemem gyerekkori csillagokat. Három fáradt bölcs kételkedik bennem a betlehemi fényesség alatt. Lélekfehér tájon át sorakozva a gyermekkorba tartó lábnyomok, a harangzúgás hömpölyögve hozza a fénygyűrűin ringó templomot. Báránybéléses köd borul a tájra, kifordított kucsmákban állanak az oszlopok, vasalt csizmában járja a kopogós földet a fürge fagy. Mindnyájunk szíve ma született Jézus, imádatlan, mesztelen didereg. Várja köré terelt örömök nyáját, hogy forró párát rá leeljenek. Parasztok, pásztorok ájtatos gondban virrasztanak, szemük a csillagon. Jönnek, vörös fényét követve, hol van, amire oly rég vár a bizalom.
fehér ország támad fel szívemben ilyenkor decemberben. A szeretetnek csillagára nézek, megszáll egy titkos, gyönyörű igézet. Ilyenkor decemberben. Bizalmas szívvel járom a világot, s amit az élet vágott, beheggeztem a sebet a szívemben, s hiszek újra égi szeretetben. Ilyenkor decemberben. És valahol csak kétkedő beszédet hallok. Szomorúan nézek. A kis Jézuska itt van a közelben. Legyünk hát jobbak, s higgyünk rendületlen, s ne csak így decemberben.